Sziasztok, a Nemem Elsz, és ez pedig itt a Mi van Hip-Hop. Így az évvégéhez közelebben csináltam egy kis összefoglaló videót, amiben megnézzük, hogy mi történtek a 2019-es évben. Mondhatni egy ilyen magyar rap rewind. 2019, you know? De előtte még megnézzük a gyors híreket. Így az év végére több lemez megjelenés is várható, még többek között Mr. Basztának megjelenik december 22-én a legújabb lemeze. Év végére Busa Pista is hozott nekünk egy dupla lemezt, a leírásban megtalálod majd az oldalát, ahonnan meg tudod ezt rendelni. Honnan jöttem? És Szájtól is jön majd egy lemez az egykori kezdet fiaiból, Hollandiában rögzítette a hanganyagokat, és elvileg január 1-én durrantja majd a lemezt. Ezre biznisz, neked elmondok egy titkot, ez úgy bűz, azt jelenti a rap is pop. Megnézzük a napzenét, aztán megnézzük a Rewindot. Pusztító vírusként erépszilon kolera, szopassátok egymást csontig le kollega, én baszhatom, hogy engem magától a bodega. A január egy szomorú hírrel indult, miszerint hosszú idő után feloszlott a kezdet fiai. Szájt és újonc 2019-től külön utakon folytatják a pályafutásukat. William Blake. Tini emlék. Curtis elismerte, hogy igazából Majkának is valóban drog problémái vannak, így bevonult egy elvonóra. Drogot szedni rossz dolog. Ergének megjelent az Underground King LP-je. Éltem én, úgy mint Kurt Cobain. Éltem én. Lil G 2018 év végén még bejelentette, hogy ő a magyar rap. Vágod csottány? Hát ezt a Repet Sarkú című nótájával nem igazán erősítette meg. Repet Sarkú. Erre még egy jót lebegni se lehet. Lehetne újra február, a szívedben olvadt jégvirág. Nicki Minaj és Juice WRLD koncert volt Budapesten, eredetileg úgy volt, hogy 6ix9ine lépne fel, de hát tudjuk, akkor már bekerült a jó öreg sejtbe, basszusba. Nem az a lány és Karol összeálltak a sutyó szám erejéig ízni és rombolni. Csepint tegésről a léte, meg térde szarok kérdehetsz-e? Újabb zenéjük jelent meg az Iker lányoknak. Két arc meglebegtette az új album reményét, és kidobott egy klipet Valentin nap alkalmából. A lányokra küldeni kell, a fiúknak nincs a sztlopnak. A kezit, mert olyan hülye, neki megy az oszlopnak. Tékid ledobta a királyt. Kilépek magamból és eltűnök a tömegbe. Olyan ritka a fajtám, akár azt értelem a szöveg. Ja. Szabadulása után ódupla pirított egy klipet Digo Savage-el, a Grammok és Pénzt. Mindeközben február tette a dolgát. Lépek Cigó, mert még sok a dolog. Hello, március. Márciusban készült egy interjú Tékiddel és Sziszkával, amiben Sziszka finom csit kifejti a véleményét a Lil G jelenségről. Takony lány azt gondolja magáról, hogy ő a rap. Akkor ő mit csinált eddig? Akkor ő kicsoda? Beef. Összeállt a testvér crew és kidobták az első videóklipjüket. Az Animal Cannibals Máté Péter díjat kapott, ami óriási felháborodásokat keltett. A USNK Hardcore partja úgy szintén, amiből kiderült, hogy a srácoknak mennyit ér a szara. Ha sok a szarozás, akkor járnak jó úton. Ha oda szarok, az is csak jobb lesz, mint a te szarod. Szorok a Samurai Jack-el befejezte a Cartoon Network munkálatait. Mit kéne csinálni? Mesékből repet, remélem úgy vágod, hogy ez kurva jó ötlet le. Márciusban az Instantba lépett fel Rao Diga. Megalakul a rövid életű Baba Jaga, majd kidobják az első videóklipjüket. Hello, szia, tudom, szöke vagyok én is, de ha járok valakivel, a fiú az mégis. Köpköd a vámpi! Mr. Bassza a tetovált bunkó 1-2-ben szétoltja a magyar trendinget, illetve a régi pártfogoltjait. Mondtam neked, hogy nem lesz peace, csak a beef, beef, beef! Április. Bitch! Az AK-26 fonogram díjat nyert a Blöv című számukkal, illetve Krúbi 2 darab fonogram díjat zsebelt be. Majka az ózdi hős ezen annyira kiakadt, hogy óriási nagy ingyen reklámot csapott Krúbinak. Kijött a Rap Number One tehetségkutatónak az első része. Eléggé paráztam. Kicsit izgultam. Kicsit olyan parás volt. Eljövök, lenyomom és lesz, ami lesz, de nem nagyon izgultam. Az utolsó videóklipünk a Feel Is It és most nekünk is áprilisban jelent meg. Nem vagyok én is, de, és nem a vízzel járok, hiszen látod, felettem, nincsenek szivárványok. Áprilisban lépett fel először Magyarországon a The Four Hours. És a BSV is itt kezdte el valahol komolyabban telejajkadni a nótáit. Május. Hosszú csula geng! Csula geng! Őrület, elkezdenek májusban megőrülni a fiatalok és törnek, zúznak a csula geng égisze alatt. Piacs! Funkadeli hisztizik és kultúrháborúzik. Háborúban állunk. Nem is akármilyenben. Kultúrháborúban. What the fuck? Június. Az FPS-ből R és BOM összeálltak és megmutatták, hogy mi kell a népnek. Cirkusz.
Kenyér és cirkusz. Csak kenyér és cirkusz. Föld alatti mozgalom pedig ledobja a 2019 Posse trackjét, amiben rengeteg MC, DJ és Prékes látható. Hey, it's a Posse song, egységben mindenhol. Joe Perellinek a gangster rappernek megjelent a Harcok és Drogok című zenéje, és van például Azó és Ergi is egy közös klippel jött ki ebben a hónapban. Mostantól minden összejön. Nem hibázok, esküszöm. Július. Az Underground és a mainstream rap egybe Ford, vagyis Big Macnek és GINO-nak a közös tucát hallhatjuk. Ő ismeri ezt, te ismered ezt, ők utálnak minket, te istenítesz, ha! Zsétován megmérkőzött Noza B-vel a rap.hu Battle arénájában. Dia, vagyis Crazy Daisy visszatért a Numero Uno című videoklipével. Vigyed a húgyodat, vigyed a húgyodat, vigyed el innen a húgyodat. Bájelex a saját csatornáján tehetségeket fedez fel, és megjelenik az ilyen nappal Budapestből Psy-nek az első videoklipje. Nekem még autó gyúr sem kell, lehet nem haladok a trendekkel. Illetve a Debreceni Áronnak is ekkor jelent meg az első videoklipje, akivel egy kis interjút is készítettem a csatornámra. Mindeközben Lümenpra lelkészítette a Steve O-t, ami még a rajongói körében sem aratott osztatlan sikereket. Pörök, karok, pörök, postát, ömlik a vér, az arcom mosság. Értem. Augusztus. A Furious D és az AK-26 a klasszika, pukasztja a polgárokat. Szánkba van a gun, megy a flex. Megy a flex. Mi Curtis hozzáadta a nevét a Lotfi Becky Casanovájához, Xiaoling belekóstol az új vonalba és megjelenik az 5084 című videoklipje. Ebben is otthon vagyok, ne mondd meg mit tegyek, ne! Egy új utcából lépek és lecsapok mindenkit, minden egyet. Riddler az Ököl Szabály című klipjével rukkol elő, de lazulhatunk itt még Fortressnek a Libertad című nótájára. Illetve a mulató asztékok és Stackman új lemezére is. Buszállomás, vonatpálya, udvar, még fél úton járhatunk, csak én már nyomatnám a klubba. Szeptember. HR Flónak elgurult a gyógyszere és azt hiszi, hogy ő Jézus. Semmiből jövök, mint Jézus, Jézus, yeah. Keti osztól megjelenik az Alamizsna, ami a Bali előszele. Nem mondom, kicsit se felemelő, hogy a zenéknek max a felemenő. Luke Benznek megjelenik az aluliskolázott túl teljesítő lemeze. Október. Az Illusionnél és BCK-nál ízik a Mike. Paradox kidobja a Paradox című videoklipét. Paradox. Majka és SM Hideg vérrel egy filmet rendeztek a videoklipjükből, miközben nem az a lány továbbra is működteti a trash gyárat. A hírvívőknek is Blubbermouthnak kijön a videoklipje. Rapporternek is kijön az eredet című lemeze, illetve a videoklipje. 90-es évek Rapporter rockó vonala, egy őrjöngő állat, a szétbomlik a bodega. Dopen és Dőke kiadja a Mesztelen Hőmész című videoklipet. Volt itt még egy érdekes vid ebben a hónapban, Sziszka Finucsinak és Szega Fridó Zolinak a közös nótája. What the fuck? November. Az AK-26-nak és a Rap Number One győzteseinek, a Cashnek jön az új videóklipje. Jegyezd meg Oszki mindig, csak támogat egész életében, segíti álmodat. A parodista pankutyáig az aranybullával bizonyították be, hogy mindenféle előképzettség nélkül is bárkiből lehet rap sztár. Na ez fura volt, de térjünk vissza, mert a Lamborghini-n befarolt. A DSP-nek megjelent az Útravaló című lemeze. Hideg szél fúj, de felfort a beton, mondtad meg leszek tesó. Decemberben annyi megjelenés volt, hogy ennek egy külön Rewind epizódot fogok majd szentelni egy-két héten belül, addig is welcome to fucking. Ennyi volt már az a kis videó, írjátok meg itt a komment szekcióba, hogy hogy tetszettek a zenék idén, illetve hogy mik voltak a kedvenceitek. Hamarosan megyünk majd tovább, addig is iratkozzatok fel, nyomjátok be a kis csengőt, kövessetek be Instagramon, lájkolgassátok, osztogassátok, sziasztok, én Vesz voltam, megyünk tovább. Ami megmászott a ranglit rá, patintok egy rakétát, gyere ma érd át a bass, de tippin állom a tapétát. Patintok egy rakétát, megmászott a ranglit rá, patintok egy rakétát, bass.